Mit jelent pontosan Európa? Nekünk már természetes, hogy így nevezzük az öreg kontinenst, de azt tudtad, hogy ez a név a mai értelemben csak a felvilágosodás óta használatos? A földrész történelmében és eszmevilágában alapvetően 3 irányzat emelkedik ki az Európa víziók között. Az első a katolikus egyházhoz köthető. Ez a keresztény nemzetközösség eszméje, amely nem is Európában, hanem keresztény világban gondolkodott, a nyugati kereszténység szellemében. A második a reformáció szuverenista államfelfogása. Ez leegyszerűsítve annyit tesz, hogy a nemzeti önállóságot hirdették a katolikus univerzalizmussal szemben. Végül pedig a szekuláris Európa főként birodalmi elképzelései említendők. Talán meglepő, de az európai egységeszmény nem csupán egy nemzetek fölé emelkedő entitást akart, de az elnevezést kezdetektől fogva a kereszténység kiszorítására használták. De ugorjunk vissza a kezdetekhez. Ugye a görög mondekor szerint Zeus és Európé, a föníciai királylány kapcsolatából született meg Minosz, és vele az első európai civilizáció. Az antik világ átvette Európé nevét, de csak földrajzi értelemben. Az egységes Európa eszméje csak Nagy Károly kora középkor uralmával kezdődött el. A karoling udvar keresztény formában, de mégiscsak a római birodalom helyreállítását tűzte ki célul, hát ezáltal még a királyi pecsétet is. A keresztény, a törzsi germán és a késő antik civilizációkat próbálták meg összeötvözni. A latin kereszténység karaktere különösen a muszlim hódítások árnyékában alakult ki, ugye ezért is emlegetik a Poitiers-i csatát Európa születésnapjaként. A keresztény világ, mint kifejezés, vagyis a res publica Christiana eszméje a frank birodalom bukása után erősödött meg. II. Gergely pápa a keresztény országoknak olyan szorosabb közösségét kívánta, amely fölött Róma hatalma érvényesül. Így a katolikus egyháznak határokon átívelő szupremáciája épült ki. Európa fogalma majd csak a vallástalanodó reneszánszban jelenik meg újra. Dante még univerzális birodalmat vizionált, rotterdami Erasmus pedig már az Európai Egyesült Államoktól várta a békét. A 17. századig tehát több különböző keresztény világkép és a pogány Európa eszme ütközött egymással. Egyházi berkekben inkább csak azok használták az Európa kifejezést, akik pogány humanizmus felé vonzódtak. II. Pius pápa vagy hazai szövetségese Vitéz János a törökök ellenében fogalmazta meg az európaiságot. Közben azért a keresztény felfogás is tartotta magát. Husz János és Luther Márton nem Európáról beszélt, hanem keresztény államról. Persze nem univerzális, hanem nemzeti alapon. Magyarországot sem Európa, hanem a keresztény világ védelmezőjének tekintették a törökkel szemben. Viszont a 17. században birodalmi és univerzalista keresztény erők vallásháborúi következtek, ez nagy kiábrándulást hozott, és az utolsó nemzetközi dokumentum, amelyben a Res Publica Christiana szerepel, az 1713-as ütrechti béke volt, ami lezárta a spanyol örökösödési háborút. Aztán jött a felvilágosodás drasztikus fordulata. A kor gondolkodói keményen harcoltak az államegyházi berendezkedésekkel szemben, de a csecsemőt is kiöntötték a fürdővízzel együtt. Tudatosan kezdték el támogatni a humanista eszméket a kereszténység helyett. Montesquieu pontosan ilyen alapon gúnyolta a keresztény vallást. Azt hirdette, Európa nem más, mint egy hatalmas, több kisebb népből összeállított nemzet. Voltaire is világi alapon népszerűsítette az Európa fogalmat, miközben meghirdette a tiporjátok el a gyalázatost elvet a kereszténységre nézve. Rousseau a teljes integrációt pártolta. Szerinte nincs többé francia, német, spanyol, de még angol sincs, csak európaiak vannak. És persze a keresztény irányzatokat rossznak és a társadalom szellemével ellenkezőnek tekintette. Mi jöhetett ezután? A szekuláris nemzetállamok és birodalmak harca. És közben a keresztény tartalomtól mentes Európa kifejezés honosodott meg. Aztán jött a világháborúk sok hatása, és most már az Európai Unió alapokmányából is teljességgel kihagyták a keresztény múltat. Ezzel az öreg kontinens jogi, politikai és kulturális fejlődésének egyik fő pillérét mozdították ki a helyéből. Hit híján az emberek úgymond polgári vallásokhoz fordultak. Teret nyert a globalizmus, az emberi jogizmus és a genderizmus. E dogmák azonban csak tovább mélyítik ennek a páratlan kontinensnek az identitásválságát. Ha tetszett a videó, iratkozz fel az Axioma YouTube csatornájára.